Hát ez meg itt mi a csuda? Mi ez a kábel? Nézzenek már oda. Ha, van benne áram? Most tényleg? Hát ez itt van egy ilyen nagy akkumulátoron, vagy mi a töke? Világít. Beszarás. Mi a tök ez itt? Hoppá. Ja, leesett ez vége. Nem baj. Oda nézd már. Hát kirakta ezt ide. Normális. Berakja a vízbe. Aztán. Hát. Itt van a vízben egy akkumulátor. Mit keres ez itt? Durva. Megvan kettyenve valaki. Ha! Berak egy akkumulátort ide a vízbe. Normális ez. Ha, nem mindegy. Úgy is kell most egy akkumulátor. Problémázik az autó. Nézzük meg, hogy sikerül egy picit adni neki is plusz energiát, hogy rendesen be tudjon indulni. Oda viszem. Szóval, hogy belépünk az autószervizben, ugye be lehet látni, hogy az akkumulátor állapota azért, hát nincsen már a helyzet magaslatán. Ezt én meg is szívtam egyébként, mert sikeresen, hát helyben maradtam egy helyen, kellett egy kis bikázás. És most adok neki gyújtást, de még nem is akarok rámenni, akkor már eleve, hát igencsak visszaesik a feszültsége, ami azért nem túl szerencsés. Most ezt leveszem ezt a gyújtást, visszajövök itt a menübe, és akkor most fölcsatlakoztatom a külső akkumulátort. Nézzük meg, hogy akkor mi történik. Nyitjuk a motorteret. Na, megtalálom, megvan. Egy le. A kábeleket szépen fölcsatlakoztatom. A fekete. A feketére megy. A piros. A pirosra rendesen fog meg. Jó. És akkor itt a fekete és a piros szintén jó helyre kell kerüljön. Itt a piros, itt a fekete, és elméletileg most már magasabb feszültséggel kellene lenni a dolgoknak. Így is van, 12,7 volt körül vagyunk. Adunk neki egy indítást, nézzük meg, hogy mi történik. Így is van. Szépen elindult. Szuper. És már tölt is az akkumulátort. Ez érdemes lenne megnézni, hogy hány ampert kap föl ilyenkor. Mindjárt hozok egy lakatfogót és megnézzük. Rákerült a lakatfogó. Egy olyan pár amperes töltés van. Bekapcsolom a gyújtást. Már megugrott a áramfelvétel, és akkor indítsunk. Aha. Azért frankon innen 90 ampert rárántott. És mennyire jobb lett a helyzet. Most már működik a rendszer. Hát van egy frankó akkumulátor tesztelem, ezt a jó kis akkut, akkor nézzük meg, hogy működik-e. Mit tud? Rá van írva, hogy 100 amperórás, a gyártó azt mondja itt a kis könyve alapján, hogy minimum 98 amperórát tud ez az akkumulátor, és ez akkor, hogyha 0,2 C-vel van töltve. Ez tökéletes, mert hogy 100 amperóra, ezek is töltővel 5 amperre tudom tölteni. Hosszú teszt lesz, de megéri, megtudjuk, hogy mennyi az akkumulátornak a valós kapacitása. Előbb föltöltöm, utána lemerítem, és utána megint föltöltöm. Hát ugye azért töltöm fel először, hogy biztosan teljesen föl legyen töltve, és akkor induljon a teszt, és mutatom az eredményeket, amint megvan, olyan 40, 50, 60 óra múlva. Nagyon hosszú idő lesz. A tesztelés első lépése az volt, hogy feltöltöttem az akkumulátort, majd utána 5 amperrel, ugye folyamatos 5 amperrel merítve volt, gyakorlatilag 101 amperóra, 1298 wattóra az, ami kivehető volt belőle,
majd már vissza lett töltve 100%-ra, vissza is ment ez a 100 Ah, 1352 wattórával. Ez milyen kis plusz veszteség teljesen belefér, szóval hozza a gyári értékeket az akkumulátor. Na, hát akkor terheljük meg ezt az akkumulátort. Rá van írva az, hogy a merítési áram az 50 amper, a maximum merítési áram pedig 100 amper, tehát vélhetően egy 100 amperes BMS van benne, aminek ugye akkor le kell tiltania, hogyha átlépjük a 100 ampert, egyébként meg az 50 amper, hát olyan cirka 600 és 700 watt környékére jön ki, tehát valami olyan eszköz kellett keríteni, ami ennyit tud fogyasztani, hogy jól meg tudjuk terhelni az akkut, és elirigyeltem Microsilvertől a kompresszoros tesztet. Ez a pici kis kompresszor pont ilyen 7-800 watt környékén tud fogyasztani, tökéletes lesz a teszteléshez. Segítségemre lesz ez a szép kis inverter, be van kötve most már ide a kimenethez a 220, ugye a bemenete az nincsen bekötve, és roppant lusta vagyok, mert hogy valójában ilyen indítókábeleknek a kis csatlakozóját fogom csak ide rácsippenteni, mivel túl nagy terhelés sokáig nem fog rárakni, tehát rárakom a két indítókábelt ide a 12 voltos bemenetre. Van egy lakatfogó, amit szintén rárakunk magára a kábelre, hogy megnézzük, hogy mekkora áram jön ki. Ezt át kell állítani DC-re. Nullázni kellene, az is megtörtént, és ráakasztom. Illetve az akkumulátor oldalon már a fekete rácsatlakoztatva, és a pirosat meg most fogom rárakni, és már jók is vagyunk. Elméletileg készen áll az inverter ahhoz, hogy működjön. És bekapcsoljuk az invertert. Szépen elindul, és akkor indulhat majd a teszt. Jó, ellenőrzöm a kimeneti feszültséget, 229 volt, bemenet 13,2, tehát készen állunk a tesztelésre. Kompresszort bedugom, és nézzük, hogy el tudja indítani. Egyelőre most 2,4 amper, amit fölvesz a rendszer, és akkor induljon a teszt. Hát egy 90 amper most csordogál. Na és ilyenkor van az, hogy én ezt újraindítom, ez túl nagy terhelése jelent a rendszernek, és le is oldott. Mert meghaladta a 100 ampert. Szóval tökéletesen működik az egész, nagyon szépen meg tudja terhelni az akkumulátort, az gond nélkül ellátja magát ezt a nagy terhelést. Hát értelemszerűen tartósan azért nem tudja elvinni, mert azért látszik, hogy rendesen beesik a feszültség, tehát egy ilyen tartósabb használat mellett, ami pár perc ezzel a teljesítménnyel, azért beszól az inverter, hogy alacsony az akkumulátornak a feszültsége, de hát se baj, ez várható volt, nem egy akkumulátor alkalmas arra, hogy egy ekkora kompresszort elvigyen, viszont jól látszik, hogy ami rá van írva, azt tudja, tehát 100 amperig kényelmesen tudja adni a teljesítmény maga a kis akkumulátor. Szóval ezen a teszten is átment az akku. Ennyi lett volna a videó, láthatóan ez az akkumulátor tudja, amit a gyártó ígért, teljesítményben, vízállóságban. Igazából most nekem ez kifejezetten jó fog jönni, hogy döglődik az akkumulátor az autóban, mindaddig, amíg nem lesz kicserélve. Ez most bekerül a kocsiba, indítókábelestől, és hogyha kell, akkor egy óriási segítség lesz, hogy én magam be tudjam bikázni az autót. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, link a leírásban, vegyetek sok ilyen akkumulátort. Sziasztok!